Sziasztok! Majd nagyon különleges adásunk lesz, ugyanis húsvétra készülünk, éppen ezért Karinával úgy döntöttünk, hogy húsvéti tojásokat fogunk készíteni, de nem egyedül, ugyanis van egy segítségünk is, méghozzá Szentpéteri József egyetemi tanár, és itt vannak a lányai is, ők pedig Szentpéteri Boglárka, Szentpéteri Emese, Szentpéteri Flóra. Köszönjük szépen, hogy itt vagytok velünk! Mi is köszönjük a lehetőséget. Mit fogunk ma csinálni? Sok mindent. Tojást írunk elsődlegesen, de különböző tojásírási, tojásdíszítési módszereket szeretnék bemutatni, melyek mind hagyományosak, van, amik tájegységhez kötődnek, van, ami meg az egész Kárpát-medencére jellemző. Melyikről mit kell tudnunk, hogy milyenek vannak egyáltalán? Hát alapvetően, ami talán fontos, hogy ez egy önálló jelrendszer. Egy szimbólumrendszer, aminek jelentősége volt, és most már nagyon-nagyon leegyszerűsödött a húsvét, ugye sajnos ilyen gyárilag festett fatojásokat lehet már venni, meg műanyag tojásokat, de régen egészen másról szólt ez a történet. Ugye a lányok készültek erre. Nagyon komolyan készültek, és minden egyes várható locsolónak külön tojás készült. És ez külön mintájú? Külön mintájú, mert minden mintának volt jelentősége. És például ennek a mintának milyen jelentősége van? Ennek a mintának ez a kakastarjós, hogy is fogalmazzak finoman és diplomatikusan, tehát ugye hogyha ezt kapta a legény, akkor viszonozta a leány az érzéseit, a romantikus érzéseit, de hogyha mondjuk egy ekevasasat vagy egy gerebjéset kapott, akkor bizony őt visszaküldtek, fogok keríteni, csak azt már éppen festjük egy természetet festékbe, de meg fogok mutatni egy olyat is, ami gyakorlatilag egy diplomatikus elutasítás, visszaküldte a legényt a földre dolgozni. És a színeknek is van jelentése? Az is számít, hogy ez például sárga, ez fekete, piros? Lehet különböző, azért általában a húsvéti tojás az piros, de a különböző tájegységeken elkezdtek azért ezzel játszani. És mondjuk Gyimesben a piros-fekete az ami egy nagyon, nagyon elterjedt, de mondjuk délvidéken nagyon szerettek játszani a citromsárgával is. Citromsárga, fekete, piros, és ezeknek mind ez egy hihetetlen komplex dolog egyébként ez a motívumrendszer, de mindenhol volt ennek jelentősége, és ezt annó értették. Értette az is, aki kapta, az is, aki adta, és generációról generációra öröklődött tovább, és hogyha mondjuk ránézünk azokra a tojásokra, amik a kicsi kosarakban vannak, ezeket mind a lányok készítették, és ez innen indul. De szépek. Nagyon szépek. Van, ami nagyon non-figuratív, de érdekes módon, ugye, mégis az már egy minta, az már tényleg az egy fenyőágas, ami ott megjelenik. Úgyhogy itt különböző festési módszerek is és vannak. Ezek a nagyok? A nagyok, hát ő az egyik első mesterem, most már minket felülről vigyázó Tankó Anna művei, aki Gyimes középblokról jött Magyarországra, és annak idején én vele a táncász találkozón és kirakodó vásáron találkoztam, mert hogy édesapám nagyon jó kapcsolatban volt egy libateleppel, és ezek a tojások, ezek libatojások, de kétszikűek, ezek mind meddők. Tehát 2 sárgája van benne, sokkal nagyobb, de ezek selejtek. És ezt megszerezte. Mondtam, hogy jó lenne úgy 10 darab, úgyhogy mondta, hogy fiam, nagyon jó, hírem van, 210 darab van, és erre kellett keresni releváns gazdát, mert én akkor még csak elkezdtem ezzel foglalkozni, és ott találkoztam a Tankó Annával, aki egy fantasztikus személyiség is, és akkor úgy döntöttem, hogy ő lesz az én szponzoráltam. Ebből valamennyi, hát most már sajnos hagyaték, ami nálam maradt, és ezekre nagyon vigyázok, illetve ha kiállításokat tartunk, akkor mindig megemlékezünk az ő munkájáról is. És ezek, amik itt vannak elől, mert hogyha jól látom, akkor ezek ilyen domború. Igen, az a domború, és az ecettel visszamaratás, az több helyen megjelenik. Itt van egy dupla tojás is, de ez így kezdődik egyébként, de fontos, hogy mellette lássunk egy natur tyúktojást is, mert ugye a natur tyúktojás az ilyen barnás színű. Leeceteljük, bocsánat, leviasszuk, először is
kap egy viasz mintát, ez egy növényindás minta, ez nem tradicionális, de néha csinálok olyanokat is, amihez kedvem van. Utána pedig beletesszük ecetbe. Az ecet az sugárirányba befele halad. És ugye a tyúktojásnál is fontos, ugye, hogyha törjük a tyúktojás, belül fehér. Csak a külső része az, ami barnás, ez az, amit ki lehet használni a díszítésnél, le fogja marni a barna részt, marad a fehér, és ha utána leolvasztjuk a viaszt, ebben az esetben a lányok nem hagyták, hogy leolvasszam, mert azt mondták, hogy ez így is szép. Úgyhogy ezt még tegnap éjszaka tudtam ezt így megcsinálni, hogy megcsináltam a testvérét és leolvasztottam. Így készül, de itt van ennek a nagy testvére, ez egy kétszikülú tojás, ahol ez elkészül. Ennek megcsináltam a testvérét, mert ez úgy készül, hogy először befestjük a natur tojást pirosra. Az egész tojást. Az egész tojást, teljesen szép piros lesz, és utána tesszük rá a viaszt. Jó, lehet érezni, hogy ott van rajta, na ott nem fog festődni. Ez meg a fekete festék, és hogyha egy picit megforgatjuk benne, elkérem a kanalat, egy kanalat, hogyha megkapom, akkor itt tudjuk forgatni. És ott már feketedik, és fogjuk látni, de most ugye egy picit ezzel várnunk kell, ilyenkor az embernek még arra is figyelni kell, hogy a sűrűn viaszolt lésze legyen felül, amikor ráteszik a poharat. És nem törik össze a tojás? A tojás az nem fog összetörni. Annak nem az a dolga, most itt egy picit kifolyik, de ez nekünk nem probléma. És nem törik össze ennyitől a tojás. Ugye be van kupakolva a két része, ahol kifúrtuk, kifújtuk, de azt majd remélhetőleg a lányok is megmutatják, hogy hogyan is készítünk elő a tojást. Úgyhogy most festődik, de kipróbálhatunk közben valami egészen másat is. Jó? Azt mondja, hogy nézzük csak ezt. Itt van ez a tojás. Ezzel mit lehet még csinálni? Ezzel be lehet még fejezni. Ugye azt látjuk, hogy először ez ugye be volt festve pirosra. Aztán így nézett ki. Ez a kakastaréjos. Igen. A legények által egyik legvágyottabb minta, legalábbis aki érti ezt. Befestjük pirosra, utána beviaszoljuk azon részét, itt a következő fázisa. Ugye beviaszoljuk azt a részét, amit pirosan szeretnénk hagyni, és akkor már csak az a rész fog fekete színt nyerni, igen, amelyik nem viaszos. Itt történt ez, itt egy picit variáltam, itt lesz fekete taré is, de ezt hagytam, ezt csak most viaszoltam le. Oda megyek egy pillanatra, hogy ezt befejezzem, csak hogy lássuk a munkafolyamatot. Jó. Ide engedtek, lányok, egy pillanatra. Dolgozzatok nyugodtan, hol van az én írókám, nekem van egy sajátom, és azért az is fontos, hogy az ember mennyire szokik hozzá. Csinálhatjátok ám közben ti is. És ugye itt azért az is nagyon fontos, hogy az ember mennyire tudja tartani, de ezt itt be kéne tudni viaszolni, ugye most még nem melegedett át eléggé. Ugye erről beszéltem, hogy fontos, hogy egy picit átmelegedjen az egész rendszer, akkor fog folyni a viasz, de hát most láttuk, hogy ez bizony nem is. És milyen festékeket szoktatok használni? Szintetikus festéket is, meg természetes festéket is használunk. És természetesből miből lehet festék? Rengeteg lehetőség van, ugye vigyázni kell a szakkönyvekkel, mert ott használnak olyan recepteket, amelyek ma már szigorúan védett ritka virágok szirmából nyert kivonatok, tehát azt ugye értelemszerűen ma már nem használhatjuk, de mondjuk sokan ismerik az álkörmöst vagy alkörmöst, de sokkal egyszerűbbet tudok mondani, bodza. Bodza? A bodzának a zöld bogyója kiváló zöld festék, és az érett bogyója az pedig fantasztikus lila festéket tud biztosítani, vagy mondjuk a dió. De például a vöröshagyma is fantasztikus lehet. Na, ezt befejeztük, és akkor most ezt pedig beletesszük. Az ecet? Ez bizony ecet, igen. És azt látjuk, ugye, hogy ez most itt szépen buborékol, és marja lefele, de csak ott, ahol nem viaszos. Most ezt hagyjuk egy picit dolgozni, és addig beszélgethetünk másról.
hogyan készítjük elő a tojást. Mi mindenre kell figyelni. Na nézzük csak. Ugye, van egy klasszikus, elmegyünk a boltba, veszünk egy doboz tojást, ez az, ami nem fog működni. Az, ami működik, hogy mondjuk elmegy az ember a vásárcsarnokba, és megkeresi a Zöldséges Józsit meg az Adit. És ők leengednek a pincébe, ahol tartják a tojást, és ott szépen át lehet válogatni. Nézzük Mire meg. kell figyelni, hogyha válogatunk? Ennek ugye sok tojásnak a felülete szemcsés. És ez nem megfelelő? Nem lesz jó, mert ott az íróka megakad, elugrik, nem lesz szép a minta. Vagy pedig pöttyös. Oh. És az is számít, hogy milyen sötét, vagy milyen világos? Az is számít, hogy milyen sötét, milyen világos, attól függ, hogy mit szeretnénk belőle kihozni egyébként. Tehát az nagyon fontos, illetve a tojásnak az alakja. Mert van egy kialakult képünk a tojásról, de azt, hogyha körbeforgatjuk, még akkor sem szimmetrikus. Tehát van az egyik oldal egy picit laposabb, de vannak olyan minták, amik sokkal inkább érvényesülnek egy kövérebb tojáson, egy kerekredebb tojáson, míg mások, azok pedig egy hosszúkásabb tojáson működnek. Tehát akkor már úgy kell oda mennünk, hogy előre tudjuk, hogy mi mit szeretnénk belőle festeni. Igen, nagyon, nagyon fontos, hogy mit szeretnénk, vagy mondjuk nézzük meg ezt, hogy itt gyűrött. Vannak ilyen furcsa, mintha meg lenne gyűrődve a tojás, na ott mind el fog tévedni az íróka, és nem arra fog szaladni, amerre mi szeretnénk. Ugye, na most közben megnézhetjük, hogy hogyan áll. Nézzük csak meg ezt a feketét. De jó. Szinte teljesen fekete lett. Bizony. És hogyha ezt most kiemeljük, látjuk, hogy ezt még egy icipicit bent hagyjuk. Ide tesszük mellé. És ugye a tojás alapszíne alapvetően meghatározza, hogy ugyanaz a festék az milyen piros lesz. Itt már látszik, hogy ez egy kicsit skarlát pirosabb, mint ez. Tehát nem lesz ugyanaz, de nincs két ugyanolyan tojás. De ettől is szép és egyedi. Persze. És hát igazából érdekes a minősített tojásoknál is, hogy én ismerek egy olyan fantasztikus népiparművészt, aki évekig azért nem tudott minősülni, mert neki annyira tökéletes volt a vonalvezetése, mint a gép csinálta volna. És ő évekig azért nem tudott minősülni, mert nem volt elég természetes. Úgy nézett ki, mintha géppel csinálták volna ezeket a tojásokat, és neki nagyon sokat kellett dolgozni azon, hogy valahogy egy picit legyen hiba. Úgyhogy nálam ezzel nincsen gond. Itt, hogyha ezt picit levesszük, akkor itt az a trükk, nincsen semmi baj, hanem előveszünk egy szivacsot, és ez az, ami nekünk ilyenkor segít. Ilyenkor felhólyagosodik. És az ecettől? Az ecettől, igen, és itt válik le a réteg. Most ugye, hogyha töröljük, De jó. ez fontos, mert különben addig, amíg ezt le nem töröltük, addig nem hat az ecet. Tovább. De látjuk, hogy már közelítünk, még nem értük el a fehéret, de már nagyon közelítünk ahhoz, hogy ez meglegyen. És hogyha ez megvan, akkor ilyenkor azért sokat segít nekünk egy kis víz, ami itt van. Letisztítsuk. Néha... Tökéletes legyen. Igen. És mennyi idő elkészíteni egy ilyen tojást? Na most ugye itt azért nagyon készültem, és egy-egy tojásnak lehet, pláne az ilyen többszínű, visszamaradott tojásoknak 6 fázisa van. Ugye először is, amit megteszünk, ugye, hogy van egy natur tojás, beviaszoljuk. Ez már így is nagyon szép és dekoratív tud lenni, van, amikor az ember egyszerűen így hagyja. Aztán beteszi piros festékbe, mondjuk, akkor piros lesz. De utána be kell viaszolni azokat a részeket, amit szeretnénk, hogy pirosan maradjon. Ugye ez már a harmadik fázis volt, és itt is óriási a hiba lehetőség. Utána bekerül fekete festékbe, megint meg kell várni, hogy megszáradjon, és amikor megszáradt, akkor újra viaszolom, hogy mi az, ami fekete kéne, hogy maradjon, és majd akkor mehet ecetbe, és sajnos ez a 6. fázis, és sajnos nagyon sokszor van az, hogyha az ember nem kupakolja alá rendesen, ugye az a két lyuk, amin keresztül ugye megfúrjuk a tojást a legelején, és kifújjuk a tartalmát, hogy igazán tartós legyen, ne romoljon meg mindaz, ami benne van a tojásban, akkor bevándorol az ecet, és belülről elkezdi marni. Na most
És ez tönkreteheti az egészet akkor. Teljesen, És teljes mértékben. összetörhet. Illetve kivirágzik a mész rajta, borzalmas látvány, pláne akkor már az ember rengeteget dolgozott akkor ez rajta. többnapos lehet Ezek akár. többnaposak, igen, többnapos procedúrák, és hát azért néha lehet ezzel játszani, nézzük meg, hogy csak fekete festékkel. Ugyanaz a motívum, hogy mennyire mást mond, mást mutat. Úgyhogy, és aztán ez is halad szépen, de szerintem ezt már kivehetjük. És ezt Nagyon szép. le is tehetjük száradni. Megkérlek benneteket, hogy segítsetek, hogy abból a papírból egy pár adagot, jó? Tegyük le valahova, terítsük le? Igen. Ezt itt levesszük, Ide már, vagy ide a rakjuk terítő, mellé. mert át fog fogni rajta ide rá a tálcára. Jó, ide rátesszük. Így, és akkor ennek most meg kell száradnia normálisan, és majd utána fogjuk róla leolvasztani a viaszt. Most már láttuk, hogy milyen szép végeredmények vannak, és hogy hogyan is kell elkészíteni, de az első lépéssel nem vagyok annyira tisztában még. Jó, na, tehát vásárcsarnokban Zöldséges Adritól, Józsitól beszerezzük a megfelelő tojásokat, aminek jó a felülete. Például egy ilyen. Ez jó lehet. Na, hogy fúrjuk ki? Azt, hogy látjátok, hogy hol van az alja meg a teteje? Igen, azt látom. Igen. Én megmondom Túltéra? őszintén, hogy én ezzel próbálkoztam régen, de nekem mindig összetört. Jó, Nekem nem na most sikerült soha. van egy trükk, ami van, aki indikóval használja, mi azt szoktuk csinálni, hogy fogunk papírt, köszönöm, egy pici darab papír is elég, meg egy grafitceruza, satírozunk egyet, megtartjuk függőlegesen, bármilyen fényviszonytól változóan nagyon máshol van a csúcsa, legalábbis úgy látjuk. Áthúzzuk, itt is meghúzzuk, már megvan a nyoma. Régen ezt ilyen élezett szeggel csinálták, vagy akár csak egy apró ütéssel, egy tompa szeggel, voltak ilyen módszerek. Most már modernek vagyunk és gyorsan, úgyhogy ilyen kézigravírozóval ezt megcsináljuk. Bocsáss meg, igen? Nem csak azt akartam kérdezni, hogy ha nincs ilyenünk otthon, akkor mivel tudjuk ezt Akkor megoldani? élezett szeggel? Nyugodtan lehet. Jó. Tehát szeggel lehet. A szeggel az a baj, ugye, hogy ha megakad, akkor reped a tojás, tehát ott elég nagy a hiba százalék, de régen is megoldották, tehát azért ez ment folyamatosan. Így egy kicsit hatékonyabb az ember. És akkor Kész így nem vagyunk. tud eltörni a tojás. Így nem tud eltörni a tojás, ezek után már csak tüdő kell hozzá. Egy picit a hártyát azt elroncsoljuk. És ekkora lyuk azért kell, mert ha nagyobbat csinálunk, könnyebb ugyan kifújni, de utána nagyon nehéz bekupakolni viasszal. Úgyhogy ezt elroncsoljuk. Fogunk egy tálcát, hogy utána azért a jó rántottát meg tudjuk belőle csinálni. És kicsim, hagyj próbálják meg ők először. Aztán, ha nem sikerül nekik, akkor te leszel a következő. Jó? Letöröltem, és ki lehet. Meg Na, kell fogni, Barbie? és fújni. Én? Jó? Fogni kell és fújni bele. Az a baj, hogy nem a szélét kell fújni a tojásnak, hanem a lyukba kell fújni. Jó? Egész ügyes vagy, Barbie. A felgát nehéz fújni. Mindig ilyen oldalt. És amikor szelelni fog, még nem szelel, Most már semmi nem történik. Nem boldogulsz vele? Most nagyon jó, Na. nagyon jó lesz. Mindjárt megvan. No, és akkor lezárhatnánk egy alkotási folyamatot, hogyha ezt megengeditek. Pláne egy ilyen szép karrier befutott tojással, ami alapvetően ezt sütőben szoktuk, de most ehhez én inkább leülök, mert vannak ennek egyéb alternatív módszerei is. Mit tudunk segíteni? Szurkoljatok. Jó. Ja. Jó. Úgyhogy felveszi az ember a munkáskesztyűjét, ha már szokott kint dolgozni a kertben. És most már, hogy megszáradt a festék, ugye most van az, hogy leolvasztjuk.
Ez az a technika, ami ilyenkor nem működik, de semmi baj. Ez egy nagyon fontos rész az alkotási folyamatnak, amikor az utolsó pillanatban is eltörhet egy tojás, de semmi baj. Nem, nincs ezzel baj, úgyhogy... Lehet belőle még szép gyertyatartó. Ebből még egy szép gyertyatartót lehet. Tojás már kivenni? De azt majd ki fogjuk venni kicsim, úgyhogy ezt azért még gyorsan összerakjuk, hogy megmutassuk, ez lett belőle. Még jó, hogy megmaradt a másik testvére, úgyhogy na hát ezért sokkal jobb a sütőben tartani ezt, és ott leolvasztani, mint itt ezzel foglalkozni. Majd legközelebb. Úgyhogy, de majd legközelebb ez meg majd Remélem, sikerülni hogy fog. a másik testvére nem fog összetörni. Nem fog. Jó, nem fog rendben. Na, hát így alakultunk. Zöld erdőbe jártam, piros rózsát láttam. El akart hervadni, szabad elocsolni. Patakparton jártamban, azt súgta egy harcsa, van-e háznál egy szép leány, hogy az Isten tartsa. Meglocsolnám vödörvízzel, hogyha előjönne, akkor az a szép leány, hely, de még szebb lönne. Láttam és találtam egy szép virág szálat, engedelmet kérek a meglocsolására. Húsvét másnapján régi szokás szerint fogadják szívesen az öntözőlegényt. Az ékes szóláshoz igen kicsi vagyok, de öntözőlegénynek szívesen felcsapok. Esztendőről esztendőre, jó reggel, itt vagyok, a szolgálatomért piros tojást kapok. Szabad elocsolni! Törvényszék, tárgyalóterem, tanult szigorú bírák, velük szemben egy kis cseléd, egy fiatal, bátor lány. Így kezdődik Mikszáth Kálmán Bede Anna tartozása című novellája. Bede Anna történetével a Felsős következő adásában foglalkozunk. Tartsatok velünk! Felsős a tévében, felsős az interneten, felsős a telefonon. Most már bárhol, bármikor követhettek bennünket. Töltsétek le a Felsős applikációt, és tudjatok meg minél több érdekességet műsorvezetőinkről, vendégeinkről, témáinkról, stábunkról. Keressétek a Felsős applikációt az áruházakban.